Szőnyi Dani, az viszont gyönyörű volt. Hát ezért már megélte megnézni ezt a meccset. Szőnyi Árman a 3-asból! Ne kíméljetek, bombázzatok meg bennünket, ahogy Szőnyi Dani bombázza be a labdát. Szőnyi Dani, ő elvállalja, és be is dobja a Szőnyi Dani! Szőnyi Dani 3-as! Szőnyi Dani 3-as! Szőnyi, hátradötti passz Kisának! Kis Ádám, Szőnyi, Falton együtt! A kaposvári nehéz fiú, jó értelemben nehéz fiú. Szőnyi Dani, középtávoli, tökéletes! Szőnyi Dani a palánk alatt Bánossal, Szőnyi leforog, nehézebb dobást választ, gyönyörű! Ez a klasszikus Szőnyi Dani dobás. Szőnyi, ki kellett volna osztani, fölteszi, jó! Mondom itt a hülyeségeket, hogy ki kell osztani. Szőnyi Danit azt se zavarja, hogy faltolják közben. Vámi Bálint a palánk alatt, vissza Szőnyihez. Szőnyi megint 3 pontos, nagyon kellett! Szőnyi Dani 3-as, jó a tripla, Szőnyi Dani!